Sziasztok! Ismét jelentkezünk egy icipici videóval. Ilyen honfoglalós videókat szoktunk föltölteni általában. Hát most megint úgy néz ki, hogy eltértünk egy icipicit a játéktól. Most ismét hajszitek, hanem egy nyereményjáték videót készítettünk el, vagyis próbáljuk meg elkészíteni, fölvideózni, mert megint olyan hihetetlen élményben volt részünk, vagyis részem, hogy egyszerűen nem akarok napirendre térni. 2-3 nap ezelőtt szombaton volt egy nyereményjáték. A nyereményjáték során föl volt kínálva a következő nyeremény, amire megpróbáltam rákoncentrálni, egy kétszemélyes vacsora Budapesten, erre a Burger House Lurdi házban, hát sajnos nem tudom kiejteni pontosan, elnézést kérek mindenkitől, és akkor rámentem erre a játékra, hát persze természetesen kinyerte volna meg Feri 555. Jó van, ez csak poén volt. Na, viccet félretérve így is, úgy is. Lényeg az, hogy képzeljétek el, hogy én és a kisfiam, Rajmund is megpróbáltunk rá licitálni, rákattintani 9 óra előtt, 1-2 perccel már élesítettük a számítógépet, az egeret, frissítés, minden megtörtént, amit csak elképzelhető, hogy megpróbáltuk elcsípni ezt a nyereményjátékot, ezt a nyereményt, és akkor volt a visszaszámlálás, hogy 10, én még 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, én még úgy tudom 12 másodperccel előtte, a nyereményjáték lezárása előtt, tehát 9 óra előtt egy pár másodperccel, mondjuk 10-12 másodperccel előtte emlékeztem rá, hogy még frissítettem egyet. És akkor le voltam maradva 1 vagy 2 másodperce a Rajmondtól, és akkor utána meg kattintottam egy óriási nagyot, mit tudom én, visszaszámolt, hogy már csak 1, és akkor nem engedtem, amikor lenullázva rákattintottam. És akkor kinek a nevét dobta ki a gép, a Rajmond hüledözött, Feri 555, a saját nevemet dobta ki a gép, úgyhogy én voltam a szerencsés nyertes. Most hajszitek, ha nem. Megint nyertünk egy ilyen játékba, egy ilyen nyeremény fölkínálást. Ezt fölkínálták Budapesten, ebbe az étteremben, ez valójában egy ilyen, nem tudom, gyors étterem, vagy Burger King, vagy azt sem tudom, milyen étterem lesz. Lényeg az, hogy egy kétszemélyes vacsorára való meghívást nyertünk, elloptunk mindenkitől. Ezt szombaton este megnyertem, igaz, hogy most készítettük ezt a videót hétfőn, végül is úgy voltunk rá, hogy ráérünk, nem kapkodjuk el, és akkor ez a nyeremény lett megnyerve, és nagyon örültünk neki. Rajmond kisfiam gratulált ehhez a nyereményhez, ki is van írva, hogy Feri 555 és 778 000 licit taléromba került. Hát úgyhogy ez szerintem mellékos, a lényeg az, hogy megnyertük. Sajnos nincsen licit történet, nem tudok rámenni, hogy így másodperc töredékében mit mutatna a gép, hogy lettem én első. A másik, hogy van a honfoglaló nyereményjátékon ez a rengeteg sok videó, amit már fölkészítettünk. Itt nyertünk már okosórát, a kisfiam nyert okosórát, akkor licit tallér nyereményünk volt, honfoglaló nyereményjáték 5, azt tudom, itt mit nyertünk, honfoglaló nyereményjáték 3, itt is valamit nyertünk, honfoglaló nyereményjáték 4, ezt viszont nem olyan rég megnyertük, de ezt még nem küldték ki. Hát ezt nagyon... Ha utána néznénk, ezt föltöltötte a Rajmond kisfiam június 18-án, hát most már lassan 1 hónapja, hogy megnyertük ezt a zseblámpát, sajnos még nem kaptuk meg. Egyszer visszaírtak, hogy valójában a megrendelés folyamatban van, és majd talán utánvétellel elküldik ezt a nyereményt és ezt a zseblámpát, amit ugyanúgy a licitjáték során megnyert a kisfiam. Sajnos ez még nem jött meg. Úgyhogy mostan a másik, hogy visszatérek erre az előző nyereményre, visszaírtak, visszajeleztek, hogy gratuláltak a nyereményünkhöz, kétszemélyes vacsorát, hogy megnyertük, és akkor végül is a lényeg az, hogy azt mondták, hogy telefonos regisztráció után bármikor mehetünk, ezt elfogyaszthatjuk, ezt a menüt, vagy akármit, ami ebbe belefér. És akkor azt mondták, hogy bármikor, amikor telefonon rájuk sörgünk, hogy megyünk, ott vagyunk, és akkor asztalfoglalással egybekötött regisztrációhoz, asztalfoglalással egybekötöttem, van ez valahogy így nekünk fölkínálva, és akkor végül is így oda mehetünk, és akkor elfogyaszthatjuk ezt 5000 forint értékben 2 személyre. Még nem tudjuk, hogy mikor tudunk fölmenni, ezt majd végül is Pestre, de majd valamelyik alkalommal, valamelyik nap, vagy valamelyik héten megpróbáljuk 1 hónapon belül lecsöngetni ezt is, és akkor túl leszünk ezen is. Minden esetre ez egy nagyon jó dolog volt, hogy megint nyertünk egy játékot, most megpróbálok elköszönni, úgyhogy Feri 555 az ki lehetne más, mint én,
Úgyhogy sok nyereményjáték után most én nyertem egyet, elloptam ezt a kisfiam elől, mert azért mondjuk úgy, hogy 6-ból legalább 4-szer ő a szerencsés, én mondjuk egy kicsivel kevesebbet nyertem, mint ő, de most elloptam előle, úgyhogy nagyon örülök neki. Sziasztok, üdvözlöm mindenkit, Feri, azaz Feri 555.